Szóhi emberek, ez egy újabb Sprocket videó, és most is tankreplikákat fogok bemutatni. Szóval, az első alanyunk nem lenne más, mint a leglegendásabb tank, amit úgy csináltam meg, hogy már volt 666 órám ebben a játékban, és csak ekkor gondoltam úgy, hogy lehet meg kéne ezt már csinálni. Szóval megcsináltam, és gondolom kitalálhatjátok, hogy mi is ez. A tigris cica, aminek kivételesen magyar buntája van. Szóval ez egészen pontosan a H verzió, amit itt láthatunk, és hát igazából nem nehéz egy tigrist megcsinálni, hisz egy kartondoboz lánctalpakon igazából akár mennyire sértő is egy legendás tanknak, hát ezen nem lehet mit vitatni, ez konkrétan egy kartondoboz lánctalpakon. És amit itt érdekesebb, amit megcsináltam, a levegőfilterek a tank hátuljában, azoknak a csöveit rönkökből raktam ki, szóval ez elég furán néz ki, de hát hogyha működik, akkor működik. És ja, erről nagyon nem lehet mit mesélni, mert erről már meséltek eleget a emberek, mert nem is a semmiért a leglegendásabb tank, és aki replikálni akarja ezt a ágyút, ami így fokozatosan vastagodik a töve fele, akkor itt vannak a számok, amiket lemásolhattok nyugodtan. Szóval ja, ez egy tigris tank. Erről nincs mit mondani, mert már mindenki hallott róla eleget, szóval menjünk is a következő tankra. A következő tank legalább ugyanannyira legendás, mint az előző, viszont már egy icipicivel komplexebb, és ez nem lenne más, mint a T-34-85. Szóval, ezzel a tankkal egy icipicit meggyűlt a bajom. Szóval, nézzük a tornyot. Rengeteg részből áll, de tényleg kicsit nehéz volt ezt összehozni, és így sem tökéletes, mert hogyha megnézzük, akkor egy kicsit meg van törve itt a auto bounce vonal, szóval ebből könnyen ki lehet menni, hogy nem teljesen egyenes a tanknak a tornyának az oldala, de nem érdekel, mert eddig ez a legjobb próbálkozásom a T-34-es tornyával, és ja, ennél még rosszabbak voltak az előző próbálkozások, szóval boldog vagyok avval, ahogy ez épp sikerült. És hát igazából a tanktest sem volt sokkal egyszerűbb. Ezt a tanktestet egyébként egy előző tankreplikás videóban bemutatott T-34-62 bulgár tanknak a tanktestéből mérnökösködtem visszafele. Szóval először ez a tanktest készült el, és aztán abból visszaalakítottam a T-34-esnek a eredeti tanktestét. Szóval hát ja, ez sem volt egy egyszerű procedúra, de meglett, és itt van a T-34, szóval minden szép és jó. A harmadik és egyben utolsó tankreplika ebben a videóban egy olyan tank lesz, amiről szerintem senki nem hallott, de valóban egy létező tank design volt. És ez nem lenne más, mint a Nuffield AT-9. Szóval ugyebár a World of Tanks-ben van az AT-2, AT-8, AT-7, AT-15 és Tortoise is ennek a tankszériának a része. És ez az AT-9. És ez a kedvenc tankom ebből a szériából, szimplán azért, mivel kurvára furán néz ki. Még a többihez képest is. Szóval, mit is tud ez? Szóval van egy tornya, egy tanktestben kivágott rész helyén, ami nem tud körbeforogni, viszont mind a két oldalra tudna 20 fokban elfordulni. Szóval hát minek is van itt már egy torony már eleve, hogyha csak 20 fokban tud jobbra-balra elfordulni. De mindegy is, ez nem a legfurább része ennek a tanknak, hanem az, hogy létezik. De tényleg,
Páncélprofil. Oké, mondhatjátok azt, hogy de hát mid-war idejű tank ez, de hogyha átváltok late warba, akkor is teljesen vörös. Szóval hát igen, ez egy rettenetesen túlpáncélozott tank, és ja. Van egy 57 mm-es 6 fontos lövegje, és a 6 font az nem az, hogy mennyi brit pénzbe került, hanem az, hogy mennyire nehéz súlya volt annak, amit kilő. És ez egy rohadt hülye elnevezési rendszer, ami a brit ágyuknál volt, mivel nem tudom, 12 fontos löveg az akár mekkora lehetett, hogyha a kilőtt dolognak a súlya 12 font volt. De ez tényleg ez agyfasz, hogy elveszték el a britek a ágyúikat. Na de mindegy is, hát ez egy 57 mm-es löveg, ami 6 fontos dolgot lő ki az ellenfélre. És meglehetősen ütős, szóval nem is rossz fegyverzet egy tanknak. És csak hogy megmutassam, hogy ez egy vérbeli brit tank. Nézzétek ezt a gyorsulást, nézzétek ezt a sebességet. Hogyha ez nem bizonyítsa, hogy ez valóban egy brit tank, akkor nem tudom, hogy mi az. Mondjuk még, hát hogyha a játékban benzin helyett lehetne teát rakni a tankba, mint üzemanyagot, hát megtenném, de nem lehet, szóval ja, szomorú helyzet. De tényleg, nézzétek ezt a sebességet. Milyen sebességet? Kérdem én, milyen sebességet? De mindegy is. Szóval ez az utolsó replika ebben a videóban. Szóval, akkor az engedelmetekkel el is búcsúznék ebben az LTBC 38-szal. Szóval ennyi is volt ez a videó. Ha tetszett, dislike, ha nem dislike, aki akar le is iratkozhat. Csőztök!